Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket és hallgatókat, ez itt a Világnézet, a Hit Radio-n, én Nagy Bató Jonatán vagyok, a mai vendégünk pedig Stier Gábor, a maszvatér.com alapító főszerkesztője. Szervusz Gábor, köszönöm, hogy itt vagy. Szervusz, köszönöm a meghívást, és köszönöm a figyelmet. A mai adásban Európával és a nyugati világgal fogunk elsősorban foglalkozni. Kezdjük Nyugat-Európa két vezető államával, Franciaország, illetve az Egyesült Királysággal. Németországot én inkább Közép-Európához sorolnám. Ugye találkozott... Jó kezdődik. Igen, kontroverzális vélemények. Ugye találkozott egymással, Macron Londonba látogatott, ahol találkozott többek közt a királyi családdal is. Ugye ez azért jelentős látogatás, mert a Brexit óta nem volt ilyen jellegű látogatás francia elnök, illetve az angol királyi család között. És európai szinten is, finoman szólva is ritka. Így a Brexit óta. Szerinted ez mire utalhat ez a látogatás? Ugye most Németország és Merz határozottan egy erősebb Németországot képzel el. Ki akar lépni a nemzetközi szintére, ami ugye nyilvánvalóan Franciaországnak lehet fájdalmas. Lehet Macron lépése mögött egy olyan gondolat, hogy akadályozzuk meg a németeket ismét egy antanttal? Valami ilyesmi biztos ott motoszkál Emmanuel Macron fejében. Nagyon beleélte magát a francia elnök abba, hogy a németek jó egy évre elaludtak, a belső problémáikkal voltak elfoglalva, és ez tényleg a vákuum mindig teret ad, a vákuumot mindig betölti valaki, adott esetben a franciák ezt nagyon ügyesen kitöltötték, és Emmanuel Macron már úgy érezte, hogy ő lehet Európa vezetője, de az Európa vezetőjének pozíciójára azért újra bejelentkezett Németország, méghozzá elég agresszíven, vagy fogalmazok úgy, hogy határozottan vissza akarja szerezni, visszarántani a kormányrudat német kézbe, és első lépésként igazából a tetrekészek a élére állva, és ha kell, akkor a sok hülyeség mellett még nagyobb hülyeséget mond, hogy ő legyen az első ebben, Németország legyen az első ebben az európai fősodort vezető koalícióban. De bejelentkeztek a britek is Európára, tehát kívülről a Brexit után a posztbirodalmi álmok jegyében Ukrajnában már jó 10 éve nagyon-nagyon aktívak, de egy európai kérdésekben is az utóbbi időben egyértelmű aktivitás mutatkozik. És ebben az aktivitásban azért a franciákkal megtalálták a hangot. Ez megmutatkozott abban is, például, hogyha már Ukrajnánál tartunk, az európai tetrekészek vagy hajlandók koalíciójának a létrehozásában, hisz ott nem a németek vitték a prémet, hanem a britek és a franciák fölváltva, vagy együtt. És ilyen értelemben logikusnak is tűnik, hogy most ez a két ország próbálja, ha úgy tetszik, visszaverni a németek kontratámadását, vagy törekvését arra, hogy teljesen érthető módon visszaszerezzék Európa vezető államának szerepét. És akkor, amikor egy ilyen brit-francia együttműködésről beszélünk, akkor ezt azért ebben természetes módon van egyfajta német ellenes él, nem is ellenes, nem így fogalmaznék, hanem van egy nagyon kiélezett verseny. És a második gondolatként, tehát az, hogy vannak egyrészt a hatalmi érdekek, hát itt Európa 3 hatalmáról beszélünk, több egyelőre nagy hatalomként, vagy ilyen súlyú hatalomként nincs, vannak középhatalmak, és itt azért, ha a középhatalmakat említjük, akkor az sem mellékes, hogy a lengyelek hova csapódnak. A lengyelek ugye egyrészt ott vannak a Weimári háromszögben, a Lengyelország mellett a Franciaországgal és Németországgal alkotott Weimári háromszögben, és egyébként meg van főleg Ukrajna kérdésében, de európai kérdésekben is, egy jól
kirajzolható, kirajzolódó brit, lengyel, balti tengely. Ugye azért izgalmas ez a lengyel kérdés, mert pont tegnap láttam egy beszámolót, egy videót a Visegrád 24-en, hogy a lengyelek már konkrétan járőröznek a német-lengyel határon. Így van, azért, hogy így az van. illegális migránsoknak a behatolását megakadályozzák Németországból Lengyelországba, azokat, akiket a németek kitoloncolnának. Lényegében ugyanaz történik a lengyel-német határon, mint a lengyel-belarusz határon. Tehát ilyen értelemben ütnek jobbra-balra mindenfelé, vagy védekeznek mindenfelé. Két fronton kell védekezniük. Így van, hát hogyha olyan határ van, és ugye Németország tele van migránsokkal, és ha már itt tartunk, akkor Friedrich Merznek azért van is egyfajta törekvése, hát nem tud mást, hogy csak előre menekülni ebben a kérdésben, hogy megnehezítse a bevándorlók sorsát valamelyest, és akkor azok közül hát mehetnek, nem azt mondom, hogy tömegébe, de mehetnek át Lengyelországba, még akkor is, hogyha nem oda készültek, hanem Németországba eredetileg. De visszatérve az európai kérdésekhez, tehát egyrészről ott van ez a gondolat, hogy az európai hatalmak a saját ambícióikat próbálják kiteljesíteni, másik részről pedig itt is látszik, hogy Európa az egyébként egyre mélyebb, egyre szörnyebb válságában sem tud igazán összefogni. Tehát az európai törésvonalakat, ha nézzük, akkor volt látványosan ott van a Közép-Európa és Nyugat-Európa közötti, de egyre inkább a jövőt tekintve kirajzolódik egy észak-déli törésvonal, és ugye látjuk a tetrekészek és az Ukrajna kérdésében másképp gondolkodók közötti törésvonalat, és hogyha az ehhez hozzávesszük még, hogy az Európa vezető szerepéért, a vezetéséért is milyen harcok folynak, akkor azt látjuk, hogy akármilyen mély válságban van Európa, rengeteg probléma elviszi az energiáit, a figyelmét, és ez mind-mind valahol azért akadályozza a kihívásokkal szembeni válaszok helyes és hatékony válaszok megadását. Tehát Európa ilyen értelemben is megosztott válságban van, tehát a gazdasági, demográfiai válságaival nem nagyon, vagy kevésbé hatékonyan tudja felvenni a versenyt, vagy küzdeni ellenük, és hát ez a két dolog, ami természetszerűleg úgy fölötlik bennem ezeket a híreket olvasva, látva, és az egyértelmű, hogy Macronnak komoly elképzelései vannak most a britekkel, és ez mutatja az is, hogy ezt a történelmi textíliát visszaadja a briteknek a nemzeti identitás szempontjából, tehát fontos tárgyat. Tehát olyan gesztusokat... Ez a textília 900 év után kerül ki Franciaországból. Olyan gesztusokról van szó, ami, hát mit mondjak, tényleg sejtetik azt, hogy komoly geopolitikai törekvések vannak mögöttük. Ugye ilyenkor két kérdés merül fel. Az egyik az, hogy ha létrejön a francia-angol tengely, akkor a németeknek milyen szövetségesük marad, hiszen a lengyelekkel nem tudnak összefogni, mert ott azért jelentős konfliktusok vannak. Más a környéken viszont nem biztos, hogy a németekkel szívesen összefogna. Talán az lehet a megoldás a németek számára, hogy nyit a kisebb országok felé, mint mondjuk Ausztria vagy Magyarország. Másik kérdés itt az, hogy mennyire lehet stabil egy olyan szövetség, idézősen a két állam között, Franciaország és az Egyesült Királyság között, ahol mind a kettő hatalmon levő szereplőnek a stabilitása elég erősen megkérdezhető. Igen. Tehát kezdjük a végén. Akkor, amikor nem csak Európa van válságban, és nem azzal foglalkoznak annyit az Európa vezető politikusai, mint amennyit kellene, hanem közben az egyes országok is egyre mélyebb válságban vannak, és azok a szereplők, itt például Emmanuel Macron vagy Starmer,
Hát, egyáltalán nem biztos, vagy A Stálbánál lehet fogadni arra, hogy mikor fog hogy lemondani. mikor fog lemondani, mikor fogják megbuktatni. Tehát otthon sem olyan stabil a helyzetük, és akkor nagyon finoman fejeztem ki magam. Tehát, de az látszik, hogy az ambíciókatra nem hat az, hogy milyen Európa helyzete, és milyen mondjuk az adott hatalmaknak a helyzete. Ez az egyik dolog. A másik pedig az, hogy Németország mit tehet ebben a helyzetben, azért egy biztos, hogy nagyon nyíltan, nagyon élesen sem a franciák, sem a britek nem fognak Németországgal szembe menni. Tehát azért nem úgy kell ezt elképzelni, hogy most itt hatalmas ütközetek, diplomáciai ütközetek zajlanak le ezek között az országok között. Ez az egyik, tehát viszonylag kezelhető itt a dolog. A másik pedig az, hogy a németek azért még mindig olyan gazdasági erővel rendelkeznek két országgal ellentétben, különösen Franciaország ellentétben, amelyik, hogyha mondjuk sikerül viszonylag rövid idő alatt, 1-2 év alatt túllendülniük ezen a mély gazdasági válságon, a deindustrializáción, ami Németországot, de egész Európát is sújtja. Ugye Németország most már úgy látszik, hogy kezd ebből kéne, most tegnap előtti igen. hír, hogy 1,2%-kal növekedett az ipari termelés májusban. Tehát azért ez egy pozitív Tehát, hír. hogyha a németek előbb jönnek ki, mint mondjuk a franciák, mert a franciák is nagyon komoly gazdasági válságban vannak. Hát már utána még a társadalmi válság nagyobb, mint a németeknél. És így van, még nagyobb az. Tehát, hogy ez a németek malmára hajtja a vizet, csak valamelyest azért rendbe kell szedni magukat. A britek mégiscsak az EU-n kívül vannak, tehát ez handicap az ő szempontjukból, és közben még Németország a gazdasági ereje miatt, a gazdasági jelenléte miatt azért Közép-Európát, fogalmazunk finoman, föl tudja sorakoztatni maga mögé. Tehát azért a sok kisebb ország azért mégiscsak jelentős háttértámogatást jelenthet, és én azt gondolom, hogy mindenféle francia elképzelés, vágy, álom ellenére, meg brit törekvés ellenére azért a németek csak összeszedik magukat, és mégiscsak ők maradnak Európa első számú hatalma. És természetesen ők mind a franciákat, mind külső szövetségesként a briteket valamilyen módon azért magukhoz fogják csatolni, de a kormányrúdnál mindenképpen ők akarnak állni, és ők is fognak állni, én azt hiszem. Folytassuk a németekkel, viszont nem a német néppel és a német nép vezetésével, hanem egy német személlyel, Ursula von der Leyen-el, az Európai Bizottságnak az elnökével. Ugye ellene most lesz egy bizalmatlansági indítvány, ha emlékszem, csütörtökön fognak erről szavazni. Valószínűleg ez meg fog bukni, de azért üzenetértéke van annak, hogy ugye benyújtották és összegyűjtötték a szükséges mennyiségű aláírást, és talán Ursula von der Leyen és az elmúlt pár adminisztráció az Európai Bizottságén azt mutatja meg, hogy Európában hiány van a vezetőből, és a karizmatikus vezetőkből is. Így van. Most, minthogyha Friedrich Merz próbálkozna valami fel, hogy helyreállítsa mondjuk így Európa vezetésében azt, hogy határozottan álláspontokat kell foglalni, Merz talán még valamennyire karizmatikusnak is mondható. Mikor lesz Európának egy normális vezetője, és mondjuk az Európai Unió szerinted mikor és hogyan tudná összeszedni magát, mert egy erős Európai Unió azért Magyarországnak is jó lenne. Bizony, hogy jó lenne, és Orbán Viktor erről is beszél. Tehát nem arról beszél, hogy ki kell lépni az Európai Unióból, nem arról beszél, hogy Európának el kell tűnnie, egyáltalán nem, hanem hogy képzeli el, és másképp képzeli el az, hogy hogyan lehet Európa erős, mint az európai fősodor. Tehát itt a vita erről folyik, hogy miképpen lehet Európának visszaszerezni azt a dicsőséget, ami hát igencsak megkopott, elhalványult. Kicsit olyan Orbán Viktornak a mostani szerepe, mint mondjuk De Gaulle szerepe a korai integrációban. Igen, tehát hogyha így visszagondolunk, igen.
Mondom, ez az egyik dolog, de hogy mikor lesz, meg ki lehet karizmatikus vezető, hát például egy Orbán típusú vezető lehetne, csak hát Orbán mögött is egy kisebb ország áll, tehát ahhoz, hogy valaki Európa vezetőjeként határozza meg magát, ahhoz olyan gazdasági erőnek is, meg koalíciónak kell mögötte lennie, mint például leginkább a németeknek, franciáknak van erre esélyük. Természetesen akkor nekik is, hogyha összeszedik magukat. Tehát, és ez az egyik legfontosabb probléma, hogy az Európa jelenlegi vezető elitje gyenge. Gyenge minőségű, és nem csak a karizmát tekintve, tehát az, hogy nem karizmatikus vezetőkről beszélünk, hanem úgy általában az egészet, hogyha nézzük, akkor különösen mondjuk az 30 évvel ezelőtti, 20 évvel ezelőtti politikai elittel összehasonlítva látványosan gyengült az európai vezetés minősége, az európai elit minősége. És ez jól mutatkozik ez a válság Ursula von der Leyen esetében is. Tehát az, hogy az Európai Bizottság vezetőjét folyamatosan korrupciós ügyek lengik körül, a Pfizer ügy óta, tehát a Covid óta, azért az megint csak jelzésértékű az Európai Unió, Európa állapotát, hogyha nézzük, erre nézvést. Szóval, ami pedig konkrétan a bizalmatlansági indítványt illeti, az meg fog bukni véleményem szerint is, de jelzésértékű olyan tekintetben is, hogy azért a vitában már nagyon világosan kirajzolódott, hogy a néppártól, von der Leyen pártjától, a legnagyobb európai parlamenti erőtől, balra, liberális, igen, az mind balra álló erők értésére adták von der Leyennek és az Európai Néppártnak, hogy amennyiben kacérkodik egyfajta konzervatívabb nézetrendszerrel, ők úgy fogalmaznak, hogy a szélső jobbal kokettálnak. Én ezt nem így gondolom, hogy a szélső jobbal kokettálás, hanem az európai választói akaratnak megfelelően, tehát az Európai Néppárt bizonyos kérdésekben próbál a nevéhez méltóan visszatérni egyfajta konzervatívabb nézetekhez. Ezt nem engedik a liberális, baloldali, globalista nézetrendszert képviselő pártok, és értésére adták von der Leyennek és Webernek, tehát a néppártnak is, hogy most von der Leyen mellett fognak szavazni, de hogyha ilyen kokettálás látnak, meg az előbb említett globalista, progresszív hősodorból kikacsingat a néppárt, akkor lehetnek problémái. Tehát vagy fölsorakozol emögé az ideológiai irányvonal mögé, és csak névben maradsz konzervatív, mint ahogy jelen pillanatban is van, vagy pedig majd megbuktatunk, és lesznek neked problémáid. Tehát ezzel én nem védeni akarom az Európai Néppártot, csak arra a dilemmára rávilágítani, hogy a hatalom megtartása az mindig nagyon-nagyon súlyos kompromisszumokkal, vagy sok esetben súlyos, de általában kevésbé, vagy nagyobb súlyú, de mindenképpen kompromisszumokkal jár. Tehát itt magának a vitának számomra ez volt a legnagyobb tanulsága, hogy érzékeltették a néppárt koalíciós partnerei, hogy milyen feltételek mellett támogatják továbbra is von der Leyent, és azt is egyértelműsítették, hogy az európai fősodornak az iránya, az továbbra is ez marad. Már csak azért is, mert ugye
Hát én legalábbis azt mondtam, hogy a németek azért vissza fognak erősödni, és mégiscsak nem fogják kiadni a kezükből az európai kormányrudat, és ha Friedrich Merzet nézem, akkor ő is taktikai lépésként úgymond a választói akaratnak megfelelően tesz bizonyos konzervatív lépéseket, de azért nem lehet azt mondani, hogy a német CDU az most hirtelen a klasszikus konzervatív irányba változna. Bár csak a koalíciós partnere, a szociáldemokraták sem engedik ezt, de az sem, hogy azért ne felejtsük el, hogy Friedrich Merz abból az elitből nőtt ki, ahhoz az elithez kapcsolódik, ahhoz a globalista elithez, ami a BlackRock révén, tehát konkrétan az ő életpályájában is megjelenik, és kötődéseiben. És hogyha a nagyon fajsúlyos kérdéseket nézzük, ezek közül mondjuk a legérthetőbb jelen pillanatban talán az Ukrajnához viszonyulás, akkor látjuk, hogy igen, ez a nyugati fősodor, ez a globalista progresszív fősodor véleményét erősíti Friedrich Merz is. Itt egyetlen egy dologban, a migráció kérdésében látok olyat, ami taktikai, legalább én úgy gondolom, hogy ez inkább csak taktikai megfontolásokból úgymond konzervatívabb politikusként viselkedik, mint az előző koalíció. De ebben nem látok rendszer szintű változást, sokkal inkább mondom egy taktikai elemet, amellyel megpróbálják kifogni az AfD vitorlájából a szelet, és hát megtartani az egyébként hát eléggé megcsappant népszerűségüket. Én akkor most lehet, hogy népszerűtlen leszek a komment szekcióban. Én azért tartom viszonylag normális politikusnak Friedrich Merzet, mert a karizmával egyetértek, hogy karizmatikusabb. Én azért tartom egyébként ezen felül nagyra Merzet, mert nem ő fel annak a baloldali szociáldemokrata zöld úszításnak, hogy tiltsák be az AfD-t. Tehát Merz és a CDU határozottan kiáll amellett, hogy az AfD-t nem szabad betiltani. Nekem például ez egy szimpatikus lépés a Merzék részéről. Bocsánat, ide hadd tegyek hozzá 2 mondatot. Nem is teheti meg Merz ezt, hogy egyértelműen föllépjen az AfD-vel szemben, mert a CDU, én úgy látom, hogy ebben a kérdésben azért megosztott. Tehát a CDU-n belül is vannak nagyon komoly nevek és erők, amelyek azt mondják, hogy például a Bundestag kérdésében, hogy néhány bizottságban vezető vagy alelnöki szerepet legalább kellett volna adni az AfD-nek. Tehát nem lehet a Bundestag második legnagyobb pártját így kiszorítani mindenféle hatalomból. És Friedrich Merznek egyrésztről amit ugye megcsinálnak egyébként az AfD-vel a Bundestagban, azt csinálják a patriótákkal az EP-ben. Így van. És Merznek egyrésztről figyelnie kell a szavazótábornak az igényeire, a választási kampányban tett ígéretekre, például a migráció kérdésében, és figyelnie kell a párt egységére is. Azért azt se felejtsük el, hogy az AfD valahol a CDU-ból szakad ki, tehát a gyökerei onnan jönnek, tehát akkor, amikor itt fasisztázzák, nemzetárulózzák, azért el kell gondolkozni, hogy ők honnan indultak. Térjünk rá akkor a mai utolsó témánkra, szintén maradunk Európában. Ugye említetted azt, hogy azért itt a jövőben, hogyha Európának egy rendes vezetőt akarunk találni, akkor szükség van változásra Európában, a nagy államok körül. Ugye a kis államok kapcsán most rengeteg változásra van lehetőség. Ugye idén még októberben lesz talán októberben lesz a holland választás is, lesz a cseh, illetve a holland választás. A Csehországban, hogyha mondjuk Babiš visszatér, akkor az ismét megforgathatja a lapokat a V4 kapcsán, hiszen akkor a V4 tagjai közül 3 olyan tag lesz, aki inkább a szuverenista irányt, inkább az Orbán irányt képviselje Ficóval, illetve Babišsal. Tehát ők 3 tudnák akár a lengyelekkel szemben egy ellensúlyt képviselni. Azért itt egy zárójelet hadd tegyek, Magyarországon is lesz egy választás 26 elején. Lesz Magyarországon is választás. És én reméljük, vagy legalábbis én azt remélem, hogy az általad fölvázolt kép
formálódik. És ami szerintem még ennél is izgalmasabb, hogy 2027-ben Franciaországban is lesz választás. Így van. Tehát, hogyha tegyük fel, úgy állnak együtt a csillagok, hogy nem lesz kormányváltás Magyarországon, Lengyelországban ugye szintén lesz választás 2027-ben. Ott mondjuk visszatér a PiS. Hollandiában esélyes, hogy győzni fog Wildersnek a pártja. A kérdés az, hogy tud-e ismét kormányt alakítani. Csehországban valószínűleg Babics meg fogja nyerni a választásokat. Franciaországban esélyes az, hogy mondjuk Macron ugye már nem indul, de mondjuk az utána jövő jelölt nem fogja legyőzni Bardellát, hiszen valószínűleg Bardella lesz a jelölt. Tehát, hogyha ez mind együtt áll, akkor Európa a V4-ek motorjával és a francia akarattal elindulhat egy olyan irányba, becsatlakozom mondjuk Olaszország, hiszen azért Meloni se szívjóságból csinálja azt, amit csinál, és mondjuk akár még Merz is, hiszen lehet, hogy Merz is inkább egy konzervatív vonalat vinne. Tehát, hogyha ez mind összeáll, akkor Európának lehet egy 4-5 jó éve. Igen. Kezdem a rosszabbik végével a dolgoknak. Tehát a rossz hírrel, tehát az, hogy az Európai Parlament azért még hosszú idejük be van betonozva a jelenlegi erőviszonyok mellett, és ez alapvetően meghatározza az európai irányt. Még akkor is a közben azért az a trend erősödik, ami már az európai választásokon is elindult, csak túl korai volt még az úgynevezett patrióta erőknek, szuverenista erőknek ez a választása az áttöréshez. A trend viszont egyértelmű, hogy ezek az erők erősödnek, de mivel a progresszivista, globalista erők is erősödnek Európában azzal, hogy Trump visszatérésével lényegében Európába helyeződött át ennek az ideológiai irányvonalnak a súlypontja, ezért én úgy gondolom, hogy ez a harc a két ideológiai irányvonal között Európában rendkívüli módon kiélesedik. És Európa korábban említett válságjelenségeinek következtében a jelenlegi fősodor gyengülése az szinte elkerülhetetlen. Kérdés az, hogy ez a gyengülés milyen mértékű lesz. Tehát beszélhetünk-e belátható időn belül áttörésről, avagy nem? Milyen eszközöket fognak bevetni a idézőjelben demokrata progresszivista erők, és itt emlékeztetnék a Romániában történtekre, az elnökválasztás körül történtekre, emlékeztetnék arra, hogy Franciaországban mi történik Le Pen körül, vagy akár az előbb említett AfD-vel szembeni politikára. Azért rengeteg kérdés van, és mindez, ezek a mahinációk is azt mutatják, hogy az európai fősodort, ezt a progresszivista fősodort, vagy baloldali liberális fősodort most már a hatalom jobban érdekli, mint a klasszikus demokratikus értékek. Jött is egy kutatás, hogy az európai fiatalok már egyre kevésbé hisznek a demokráciában, ez érdekes. Igen, tehát bizalmi válság is van Európában a sok minden válság mellett, sok más válság mellett, és az érthető. Amikor ilyen válság hegyek egymásra tolulnak, akkor a hatalommal, az adott hősodor hatalommal szembeni bizalom természetes módon megrendül, a populizmus erősödik, és hát itt nagy kérdés, hogy ebből mi jön ki. Visszatérve a konkrét választásokra és ezekre a kérdésekre, én úgy látom, hogy Babis visszatér. Tehát Csehországban a liberális erők el fogják veszteni a választást. Ez egyértelműen a patrióta erőket erősíti Közép-Európában. Lengyelországban egy friss felmérést olvastam, és rendkívüli módon visszaerősödik a PiS, és nagyjából, ha jól emlékszem, 46% szeretné, hogyha
visszajönne. És ugye úgy, hogy továbbra is kiéleződött, nagyon éles verseny várható a két erőcsoport között, de egyrésztről Tuskék koalíciója nem váltotta be a saját táborán belül sem a reményeket, tehát amit vártak tőle. Azzal, hogy Nawrocki győzött a választásokon, tehát egy konzervatív, ez megköti Tuskék kezét, tehát nem is fogják tudni beváltani azokat az ígéreteket, amelyeket tettek a kampány során. És még egy nagyon érdekes dolog, a 24 éven aluli szegmensben, társadalmi szegmensben egyértelmű például a PISZ, ez engem is meglepett, a PISZ-nek az erősödése és fölénye. Tehát ez egy friss felmérés, és azt sejteti, hogy a PISZ visszatérhet. Vagy hogyha ugye tegyük fel, hogy a PISZ nem győz annyival, azért a harmadik helyen ott lesz a Konfederáció, aki inkább a PISZ-szel fog összefogni, mint Tuskékkal. Feltehetően. De egyébként ez, ami Lengyelországban van, ez egyébként Magyarországnak is elgondolkodtató lehet, hogy volt a PISZ, aztán jött Tusk 4 évre, és utána megint PISZ. Most ugye a magyar viszonyokban nézzük, akkor lehetséges, hogy Orbán Viktor megszakítja, vagy lehet, hogy jövőre Orbán Viktor elveszíti a választást, de 4 év múlva ugyanúgy visszatérhet. Hogyha mondjuk igen, Magyar Péter nem váltja be a hozzáfűzött reményeket. És hát hogy mondjam, rendkívül nehéz helyzetben lesz. Én nem belpolitikus vagyok, de én egyáltalán nem zárom ki, sőt, valószínűsítem, hogy amennyiben kormányváltás lenne, de egyébként ez sem lejátszott, messze nem lejátszott kérdés, akkor a következő kormány az nem tudja kitölteni a 4 évet, de térjünk vissza inkább a nemzetközi vizekre. Tehát itt Csehország, Lengyelország, és hát azért is lenne fura, fogalmazzunk így, hogy Orbán pont most vesztené el a választásokat, amikor az európai szél inkább neki kedvez. Tehát ha a trendet nézzük. Tehát Visegrádra ez, hogyha mondjuk 3 országról beszélhetünk, ahol konzervatív, patrióta irányba mennek a dolgok, vagy ilyen kormánya lesz, akkor a visegrádi együttműködés az ismét újabb erőre kaphat. Tehát az egyértelműsítem. És ez még akkor is tehát itt most már a jó esetben 2027-től már 4 országról, olyanról beszélünk, hogy mind a 4 kormány egy irányba haladhat. Ami egyáltalán nem biztos, de és emeljük, hogy soha nem volt még ilyen, ha jól tudom, hogy a V4-ek közül mind a 4 ország egy azon politikai gondolat mentén szerveződött. Mert jól emlékszem, mindig volt egy-két... Szlovákia például legutóbb azért inkább kilógott, tehát inkább 3-1 volt. Ami elképesztő módon megnövelheti a V4-nek a jelentőségét Európán belül. Így van, a súlyát. A súlya amúgy is meg lenne, hogyha erre ez a 4 ország tényleg együtt tud működni, mint a V4-ek fönnállása alatt, csak rövid periódusokban. És itt a lengyelek megint csak egy fontos kérdés, hogy a középhatalmi ambícióikba mennyire tudják beépíteni a V4-eket, tehát itt sokszor háttérbe szorítják, és inkább a 3 tenger kezdeményezésre tesznek. Tehát itt mondom, a lengyel politikai akarat alakulásától is függ a V4-ek súlya, a V4-ek érdekérvényesítő képességének hatékonysága. De mondom, Lengyelországnak is jól jön a V4-ek jelentette háttér és lobby. Az, hogy Hollandiában véleményem szerint továbbra is egyfajta ilyen, hát nehéz lesz kormányt alakítani. De az egyértelmű, hogy Wilderszék tényezők. Tényezők, méghozzá meghatározó tényező Hollandiában, csak ugye itt ez most éppen a soklút disznót győz, nem nehezen tud áttörni. És hát Franciaországban, hogyha szintén a Le Pen fémjelezte erők győznek, akkor na ott az lenne egy olyan váltás, ami már azt mondom, hogy az áttörés közeli helyzetbe hozza európai szinten ezt a szembenállást, az ideológiai szembenállást. Figyelj, nem kell több Le Pen győzelméhez, vagy
Bardella győzelméhez, mint a PSG-nek még egy BL cím, és utána a Párizs utcái meggondolják magukat. Hát igen, ez is közrejátszhat, így van. És hát igen, erről az jutott eszembe, hogy milyen hatása lehet a Pride több százezres tömegének a magyar választásokra. Tehát lehet, hogy hasonlít a francia utcán megjelent tömegekből kiváltott hatásra. Szóval én azt valószínűsítem, hogy a szuverenista patrióta erők erősödnek Európában, különösen Közép-Európában, de most már azt se lehet mondani csak így, mert azért Franciaország, Hollandia ott van, Olaszország, még hogyha Olaszország gúzsba kötve is táncol, mert oly mértékben függ az eladósodás miatt az Európai Központi Banktól, az Európai Fősodortól, hogy Meloni nem Központi Banknak a vezetője egy német. Igen. Az Európai Bizottság vezetője egy német. Igen, az első kérdés ez. Igen, van. Tehát hogyha Friedrich Merz irányváltás mellett dönt, akkor az irányváltás egész Európára kihatással lesz. Így van. Tehát az, amit a kérdésben meg most is megpendítettél és fölvetettél, az szerintem egyértelmű irány. Itt maximum én abban vagyok óvatosabb, hogy ez milyen gyorsan tud bekövetkezni. Tehát véleményem szerint ez lassabban tud, pontosan a Trump visszatérése utáni, tehát ebből a helyzetből fakadó Európában kiéleződő versennyel, tehát hogy én azt látom, hogy az Európában, az erőit Európában összpontosító globalista, liberális, progresszivista erőcsoport nagyon-nagyon kemény ellenállást tanúsít, tehát nem hagyja, és mondom, itt már az eszközökben sem nagyon válogat, tehát nem fogja hagyni azt, vagy legalábbis lassítani képes azt az áttörést, ami egyébként kibontakozó trend. Tehát nagyon-nagyon érdekes, tehát az is, hogy Magyarországon milyen eredmény lesz jövőre, mert egyértelműsíthetjük azt, hogy amit Orbán Viktor az európai szintéren elkezdett, vagy legalábbis az elsők között volt, annak a politikának a gyümölcse az szép lassan beérhet, tehát nem hiszem, hogy Magyarországnak az jó, hogy mindig az európai trend ellen megy. Tehát Orbán az európai trend ellen megy évekig, és hogyha főleg az általad említett gyorsasággal változik a helyzet az erőviszonyokban, itt a két ideológiai erőcsoport között, akkor hát nem lenne szerencsés, hogy Magyarország megint egy váltással úgymond én inkább így fogalmazok, hogy az erősödő trenddel szembe menne. Tehát, de visszatérve megint csak kimondottan az európai vizekre, az, hogy ez a gyümölcs mikor érik be, mikor tudnak a progresszív, szuverenista erők, vagy konzervatív erők áttörni, én azt látom, hogy ez az európai válságok megoldásának gyorsaságától is függ, alapvetően, és az igazi nagy csata a következő európai választásokon lehet, és itt tényleg, ahogy a kérdésben is fölvetetted, annak a választásnak az eredményét lényegesen meghatározhatják, meg az európai trend, a fő trend alakulását lényegesen meghatározza, hogy az egyes országok a saját belső válságaikkal miként tudnak megbirkózni, milyen gyorsan, milyen hatékonyan, és egyébként pedig az Európai Unió, mint olyan, mennyire lesz képes átalakítani, modernizálni, a jelenleginél jobb irányba lökni, vezetni az Európai Uniót, mert én is úgy gondolom, és Európa rengeteg polgára úgy gondolja, hogy az Európai Unió nem jó irányba megy. Viszont most októberben sok változás lehet, ugye a holland, illetve a cseh választással.
ezt is majd kommentálni fogjuk veled. Gábor, nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm szépen a meghívást és a figyelmet is. Kedves nézőknek és hallgatóknak én is köszönöm a figyelmet, mindenkinek kellemes délutánt, akinek tetszett ez az adás, azt kérem, hogy iratkozzon fel a Hit Radio csatornáira, ahol hasonló tartalmakat találhat. Szép napot!